Volt egy otthon, amelyik a Pásztorbai úton, amelyik meghalt. Ahol még lele. Egyszer úgy voltam vízzel, nem áll, mindent kimány. És tudtam, hogy nem lehet az útrendszer, amelyiket csak az érdekel, hogy gecikra felvagom, vagy nem, itt tartok a kis kanálát, de nem engedte, hogy vizet az a kis kanállal neki. És azt mondtam, hogy állok, hogy inkább eljövök el, mert tudtam, hogy sőt, azt hiszem, sőt, szekció volt, vagy valami volt. Lássam, mit mond ő, hogyha azt mondja, hogy Kázd internálra megy, de szikrafában van, akkor megyek, ha nem, nem. Na de ezt lehet között a fuját, felhívt egy csomó gyógyszer, értem, megvizsgált, de tényleg egy kis kanál vizet nem tudtam beadni, hogy ez egy gyógyszer neki, érted? Na mindegy, mondom, én nem ezért jöttem, én azért nem akartam tudni, hogy ez tudatában vagy nem. Így házi rendszer. Utána hazamentem, aztán megfogtam a száját, nyitottam én a fogát, ne félj, tudod? Azt tömtem bele, szíje, így tartottad. És én tudtam, hogy 5 percenként kell egy kis kanál teját, vagy vizet, olyankor, hogy ne deszidratálódjon. Aztán bántam, és mérgembe tudod? Ki, az elég esküszöm neked, Morrófán. Ilyen likvid olyan biggest life hack. Trust me, okay? You do not want to wait until your 30s or 40s to start investing. You want to start now. És már nem emlékszem, hogy szerintem lázas is volt, tudod? Mert az jó, mert akkor azt nem hányom. Bántam én, már nem sajnáltam, már akkor sajnáltam, tudod? Nem versenyen, és sajnálom. De nála tudtam, hogy nem lesz annyi baja egy kis, ha egy kicsit erélyesebb vagyok. Hoztam én ezt, hogy belőttem azt a pozitot, levet találta, adtam kis kanálon neki 5 percenként a vizet és helyre. Na jó, hogy utána már tudtam adni neki annak azok a online meg ezek, nem? Tudom, igen. Tudtam én, hogy utána kell neki adni hidratálószereket meg. Úgyhogy én annyit voltam ehhez a doktorjához. Nem tudnám elmondani, hogy annyira szépen beszélt, tényleg nagyon kedves volt. A gyerek nagyon kedves volt. Biztos. Én is egyszer voltam nála, a legeslegebb. Oh yeah! Hát fel is itt valami erős antibiotikumot, akkor teszi után, hogy szegény. Meg egyszer, mikor szobán beesődött minket a kórházba, akkor ő volt gárdás, és én mondtam neki, hogy nagyon szépen kérem, hogy engedjen, ha van biztos a kislánya, mert Csobánó nekem akkor arra gyanakodott, ez egy vasárnapi nap volt, szombati vasárnapi nap, Dorihoz mindig Csobánó járt, ő mindig Csobánó én meg mindig ahhoz az Andreához, hittem Szilágy Andreához. Na de azt te nem tudtad elérni szombaton, vagy te nem tudtál beszélni, hogy én most a gyereknek ez a baj, amit mondol, azt nem tudtad. Azért volt jó a Csobánon, azt mindig jött. És akkor, igen, és akkor mondtam Dorinak, hogy kérlek, hogy hívd fel, a jánylátos volt. És nem tudom, mi a baj volt. Voltak neki bőtjök? Már én de nem az volt, hanem neki volt is, hogy látszott hívsz ilyen kibőtőzött. És akkor mondtam neki, hogy kérlek, hogy hívd fel, hogy beszélben. De az kijött, hogy is láttam tőle, drága jó Istenem, szegénynek úgy megnézte a torkát, érted, úgy nézett, majdnem külön megfogott. Esküszöm, neked, hogy majdnem megfogott. Na, itt be kell menni, adom a telefon, be kell menni, mert nem skarlátos a jány. Akkor ott a skarlátjan, ami azt mondta, hogy mit tudom, én átszökjük a végén, lesz skarlátos. Hogy megijedve, jaj, megint, jaj, minden, na lefogod a tujátos analízis, minden. És hála Istennek az analízisben nem jött le, hogy a jánynak skarlátja van. De a doktornőnek az úgy lett, hogy nem kell maradni, ha Csobánó mindent beküldött, azért küldött, de meg nem kell maradni. Csobánó nem azért küldött be, hogy nem kell internálnak, hanem hogy nézzék meg, ha az van, beinternálnak, ha nem. Na, ezt majd fent beszéljen meg a gyerekorvossal. Ő beinternál, és ha ő azt mondja fent, hogy nem, akkor mondtam, az pont tele volt, és mondtam belének, mondom, jó jött az analízis, mondom, engedjen már haza, jaj, most értem benn maradni, és sosem maradtam a lányom, annyi gyerek van.
beteg fia közt, tudod, úgy hazaengedett. Vagy gyógyszereket. Jövő héten nem tudom. Szóval ti úgy beültetek egymásnál, vagy ott úgy nálatok is? És beszélgettek a tévészakot, Sokat nem tettem magától. Nem. akkor játszani csináltak, amit elvoltak. Hát igen. Gondolasztok. Annyi, hogy már nem olyan kicsit nem veri félfele a hát. Hát annyi. Gondolom elvesztek a művetbe, nem? Itt azért pihentél vagy. Igen, de az sem nem olyan pihenés. Ott jöttünk, ha nem vagy ott, nem vagy ott. Persze, jó volt egy jobban kommunikáltam. Idősebb a testvéred, az fiatalabb. De szokott jelentett, hogy ez a hárnak. Csütörtökön már jöttünk volna, csak nem volt otthon. Még. Jó, szervitétek egy szervizben? Igen. Nem volt a drágább? Nem, ingyen megcsináltam, de megrendeltük a pieszet, és csak kicserélt egy szerelős is változott, de egész kérdéseket nem voltam. Olyan fressek voltunk, mindenki kipakolt, ledusolt, bekötöttük a peszerőt, beraktam mosni, mosogatni, vagy nem mosogatni, nem, kiraktam a fűzerbe, nem volt időm beeldomlott, és ott kaja. 3 óráig fel, mindenki mondott a házba, egyik a Margaribát a laptopját, ezt pakolászunk, mindenki elhoztam, boldogok voltunk, hogy hazajöttünk. Senkire tudtam hát mindenki ott vártuk, hogy na vajon, mert már megfélegyeket néztem fel, amit hogy gyere haza? Mit csinálja? Fogad az autót, vagy mit csinálja? Na, akkor mit csinálja? Ott hagyjuk, azt akkor mit tudtál volna csinálni, nem? Mert azt mondta, ez a szerelem, ez meg kár, nem elég tud csinálni, érted? És mondta, hogy valami elektronikus, hogy én megfogta valami komputereket, érted? Ja, most meg, hát az na honnét kell?
beszerezünk, és mivel ugyanott olyan jóval radikál, neki ma mondta, kontrollom van, de nem tudunk, hogy találtam itt Nürnbergből 200 kilométert, bánya, a francát valaki csak elvisz odáig, a repülőtérre, na volt, 60 euróért egy ilyen. Na jó, így ahogy néz. Nem úgy megy. Az két óra, hogy kipakoltál, gondolod. Na, nem, milyen van, más. De az képest jó, hamar megrendeltétek, hamar lejött. Pénteken az úton meg is rendelt a tesóm, és akkor hogy lelimitet. Jó, de tudtátok, hogy mi ment meg, hogy mit kell megrendelni? Hát igen, mert nagyon drága férjemnek egy mini teszterje, mert ha nem lett volna teszter, Ja, és néztük volna, hogy mi ment meg? igen, na jó, még örültünk, hogy nem a más valamiért, Igen, de mit csináljunk? Na, akkor hívta, a szerelőt hívta az egy barátját, na, és akkor úgy mondták, hogy vedd le, akkor simán majdnem sírt az idektől, nem volt egy kulcs sem nálunk, érted, a szerelő kulcs. Nem segített, ott volt egy román, nem segített, na mindegy, valahogy már ideg volt, de sikerült. Sikerült szétszedjet, tudod, hogy tudja kivenni azt a gyertya, hogy mi az injektor, az injektor. És akkor lassan, nem mehettünk gyorsan, de nem odaértünk. Aztán használni, nem garantálok, hogy lejön, érted? Még szerdán nem is, mint a szerdán, érted, hogy